melyik politikust hova küldenéd el nyaralni és mennyi időre? Ezt kitaláltak ezt a kérdést egyébként. Tök jó. Hát a magyarok közül a legtöbbet elküldeném, az biztos. Politikust hova? Hát, nem tudom, Szomália valószínűleg az egyik úti célok. Nagyon messze. Mondjuk hát a déli sarkra. Hát Volna Gábort mondjuk egy évre el messzire innen igaziból például, de igen, nem zavarnak politikusok, nem nagyon foglalkozom velük. Északi sarkra is véglegesen. Hát teljesen mindegy. A Balatonhoz. Az olyan menő, mert hogy esetleg fellendíti a turizmust. Egyik őket se küldeném sehova. Nem. Nem érdemlik meg? Nem, egyik se érdemli meg. Nem szivatnám ezen a politikusokat, utálom őket, de tényleg, menjenek oda nyaralni, ahova akarnak, nyugodtan. Egy szigetre is örökre. Szintén melegebb éghajlatra. Hát mondjuk úgy életük végéig, és lehetőleg mondjuk a déli sarkra, vagy az északira, vagy a Holdra. Igen, mert ott kellően hideg van, és egyszer fürdőruhába kizavarni az összeset. Az MSZP-t is, az SZDSZ-t örökre valahol messzire, nem tudom, bárhova, csak el innen. És te? Én is ugyanígy gondolom, úgyhogy egyetértünk, szívesen. Senki? Nem merem elmondani, tehát tényleg hagyjuk ezt a témát, nem? Sok lenne közöttük, akik Szomáliában mennek. Hát azt inkább nem mondom ki. Már jó messzire? Jó, nagyon, még annál is. Még annál is melegebbre. Mondjuk Bajnai Gordont hova küldenéd? Hát ő úgyis elmegy egy év múlva, úgyhogy Akkor addig maradhat? addig maradhat. Meglátjuk, hogy mit szeretne. Nyaralni? Hát mondjuk a Bajnai Gordont, ha már itt szeretjük őt, így ennyire mindannyian. Hova? Jó messzire, a Man-szigetekre mondjuk. Nem tudom, elküldeném úgy szintén, mondjuk az északi sarkra esetleg, de nem tudom, nem biztos. Lehet bírja a hideget. Nem tudom, akkor sivatagba inkább. Mert éjszaka úgyis megfagy, nappal nem kap se enni, se inni. Ott lehet nem jön be neki ez az új csomag. Szart se kezdett vele igaziból. Így is úgyis tudom jönnögli. Volt-e más bolond, ki így szeretett téged? Ilyen önfeledten és türelmesen. Volt-e más bolond, ki mindent megtett érted? Ugye nem? Sohasem. Elküldenénk egy hónapot pihenni valami déli országba. Hadd pihenje ki magát. Jobb lesz az mindenkinek.